Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez a kezemben pedig az új Samsung Galaxy A16 5G, ami a Samsung legújabb és legolcsóbb A-szériás telefonja, listaáron 88 000 forintot kóstál 5G-s variánsban. És hogy milyen? Elmondom a videóban. Kezdjünk! A kicsomagolás nem lesz egy nagy élmény, sima kartondoboz, benne a telefon, SIM-kiszedő, némi papírmunka és a töltőkábel. Ez a felhozatal jár a telefon mellé. Mutatom a készüléket közelebbről, ami dizájnban nagyon-nagyon hasonlít a nála drágább A-szériás mobilokra, a hátlap alapján nehéz őket megkülönböztetni. Fényes műanyag a hátlap és műanyag keret jellemzi, oldalt kicsit ez is kidudorodik a lezárógombnál, ahogy a többi A-szériás mobil is. Kézben fogni kellemes, jól össze van rakva, minőségi dolognak érződik. A kialakítás por és fröccsenés álló IP54-es, tehát a vízbe merülést nem bírja. Ami viszont egyből feltűnik, hogy a 3,5 mm-es jack idén már kimarad belőle, pedig ebben az árkategóriában ezt még keresni szokták a vásárlók. Cserébe legalább van microSD bővítési lehetőség, az megmaradt az A16-os szériánál is. Hogyha szemből nézzük, elég masszívan látszik az árcímke, mert jó vastagok a kávák, főleg alul, és a kamera kivágás is elég méretes. Bár azt hozzátenném, hogy az előtthöz képest csökkent a káva vastagság, de a konkurensek ennél jobban megoldják ezt a részt. Az üveg típusát azt nem árulta el a Samsung, és nincsen rajta gyári fólia sem. De ha már szemből nézzük meg a kijelzőt. Ez egy 6,7 hüvelykes Super AMOLED panel, 90 Hz képfrissítéssel, max. 800 nits fénysűrűséggel. A felbontás Full HD+, a 385 ppi-s pixel sűrűséggel egyébként meglepően éles a kategóriájában, nagyon szép képe van, és a színmegjelenítés is szuper, ahogy a mozgások megjelenítése is jó, a 90 Hz-nek köszönhetően, ugye a görgetési élmény is jó. Viszont HDR támogatása nincs Always On Display sem, és azért a konkurensek többnyire 120 Hz-et kínálnak már ezen az áron, keskenyebb kávákkal. De alapvetően a kijelzővel nincsen baj, éles és szép a képe, egyszerűen csak van ennyiért, ennél jobb is máshol. A biometriáról új lenyomatolvasó gondoskodik, ami a bekapcsoló gombon kapott helyet, ez gyorsan és pontosan működik. A hangzás viszont nem az erőssége, ugyanis csak mono hangszórót kapunk. Ez nagyon hangosan szól, de a hangminőség eléggé csak az elmegy szintet képviseli így. Hardware. A telefon háromféle rendszercsippel kapható, hogy ne őrülj meg. Az A16 LTE variáns a MediaTek Helio G99-el, a nálam levő kicsit drágább 5G-s modell pedig Samsung Exynos 1330-al szerelt, de van egy MediaTek Dimensity 6300-al szerelt 5G-s variáns is, de elvileg az itthon nem lesz kapható hivatalos forrásból. Ezek egyébként mind belépő szintű csipek. RAM-ból 4 GB van, ami azért 2024-ben szerintem még a belépő szériánál is kérdéses, a 6 a minimum elvárható én szerintem. A tárhely 128 GB-s UFS 2.2-es sebességű. Nos, ezek tényleg alapszintet képviselnek. Egyébként alapvetően a telefon használata zökkenőmentes, de azért néha érezhetően kevés a RAM, és azért vannak kisebb akadások, várakozások, itt nem lehet teljesen sima élményről beszélni. Benchmarkokon is látható, hogy a belépő szintet kapjuk az eredmények alapján, viszont legalább nem melegszik, és a teljesítményét végig tartja a stressztesten, még csak langyos sem lesz közben. Egyébként meglepő, de 3D játékokat elfuttatja, szóval például egy Asphalt Legends is megy rajta, de azért nyilván a képkocka szám már az élvezhetőség határán van, de legalább nem akadozik és teljesen jól játszható. A telefon 6 év rendszerfrissítést kap, amire meg csak egyébként nem tudom, hogy pár év múlva mit fog kezdeni az újabb és újabb verziókkal, hogyha már azért a mostani is néha sok neki, és néha elgondolkozik rajta. Adatkommunikáció fronton Bluetooth-ból 5.3 van, Wi-Fi-ből pedig az AC a legfrissebb, van GPS és NFC, szóval hozták a kötelezőt, semmi többet. A hívásminőség és a térerő egyébként rendben van, de virtuális közelségérzékelő van benne, szóval nem mindig sötétedik el a kijelző, hogyha a füledhez emeled hívás közben. Ahogy lenni szokott, szoftveres fronton nagyon erős a Samsung,
Itt sincs másképp, a 6.1-es One UI-t kapjuk meg Android 14 alapon, amihez 6 év főverzió és 6 év biztonsági frissítés jár, ami extrém kiemelkedő vállalás ezen a szinten. Bár ugye mondtam, hogy nem tudom, hogy 2030-ban ez a telefon mennyire lesz képes elfuttatni majd az akkori rendszert. Egyébként itt is szinte mindent megkapunk, mint a flagship szériás Samsungokon, persze a DeX és az AI az nincs, de gyakorlatilag minden más az van. Szép, jól átlátható, stabil rendszer ez, megy az osztott kép, a lebegő ablak, persze azért itt komótosan, és megvannak a szokásos gyári Samsung alkalmazások, vagy az Edge panel, tehát tényleg van minden. És nincsenek előre telepített bloatware alkalmazások, és jól is néz ki a felület, teljesen személyre is lehet szabni. A dedikált One UI videómban részletesen láthatjátok, hogy milyen a One UI, ezt ide fentre kattintva eléritek, de az ott bemutatott DeX és az AI funkciók, azok itt nincsenek. Illetve itt egy kicsit lassabb működésre kell számítani. Üzemidőről egy 5000 mAh-s aksi gondoskodik, ezzel egy jó másfél napot bír átlagos használattal, viszont ez a belépő szintű telefonok között nem túl acélos. A PCMark üzemidő teszten elért 12 óra 4 perces eredménye is ezt támasztja alá. Üzemidőben tehát nem tartozik a jobbak közé, úgy néz ki, hogy ez az Exynos ez nem éppen takarékos. Az aksi az pedig csak vezetékesen tölthető, 25 Watt max teljesítménnyel, ezzel 1 óra 25 perc kell neki a teljes feltöltéshez, ami ezen a szinten átlagos érték. Kamerák terén semmi sem változott, az A15 hardware került bele. 50 megapixeles elsődleges, 5 megapixeles ultraszéles és 2 megapixeles makro, valamint egy 13 megapixeles selfie van a fedélzeten. Az elsődleges fotói nappal egészen jók az árához képest, neutrálisak a színek, jó van a élesség és a részletesség is, a dinamika az nem az erőssége, az erős napsütés az meg tudja trükközni, de összességében nagyon jók a képei. Az ultraszéles az elég gyenge, nappal is elmosodott képeket készít, nem valami acélos, és a sarkokban a teret is meghajlítja. A makro meg olyan, mint minden 2 megapixeles, gyenge. A portré mód az egészen elfogadható képeket készít, hogyha jók a fények. A selfie is egészen jó ezen az árszinten, ebben ügyes a telefon. Éjszaka nincsen automatikus éjjeli mód, azt manuálisan lehet bekapcsolni a fő egységnél, és úgy nagyon jók az elsődleges képei, talán a kategória legjobbjai között van. Az ultraszéles viszont gyenge éjjel is, nincs igazán értelme használni a tényleg remek elsődleges mellett. Videózni 1080p-s felbontással lehet maximum, viszont van elektronikus stabilizálása. A nappali felvételek az elsődlegessel Full HD fronton egész jók, és a mozgást is szépen kiegyenesíti séta közben, erre nem mondok semmi rosszat. Éjszaka is meglepően jók a felvételek, elég szépen látszik minden, és a zaj is kontrollált. Az ultraszéles az rossz nappal is, zajos felvételek készíthetők vele, nézzétek például az égboltot, ilyen zajosodást azt nem mindig látni. Éjszaka pedig teljesen használhatatlan a vele készült videófelvétel. Ez volt tehát a Samsung Galaxy A16 5G. Ez egy jól összerakott telefon, ami szemből nézve egy kicsit elavultabb a konkurensekhez képest, a kijelzője is teljesen jó, bár azért máshol van ennyiért jobb, a hardware az elég harmatos, de a szoftver remek és nagyon hosszú a támogatása. A töltés is átlagos, kamerák terén viszont az elsődleges az árcímkéhez képest kifejezetten jó, szóval főleg a szoftver és az elsődleges kamera az, ami kifejezetten pozitív ennél a készüléknél. A 4G-s variáns listaára 80 000, ennek az 5G-snek a listaára pedig 88 000 forint. Hát ennyi pénzért házon belül is kapni jobbat, például a Galaxy A25-ös ára is csökkent már és beszerezhető ennyiért, a konkurenseknél pedig ezen az áron a szoftvert és az elsődleges kamerát leszámítva egy kicsit mindenből jobbat adnak. Én ennyit nem feltétlenül adnék érte, de hogyha egy olcsó és megbízható telefont keresel, és találsz rá egy jó árat, például szolgáltatói kínálatban, ahol vannak olyan csomagok, ahol ez a telefon ingyen van, akkor azért érdemes lehet megfontolni. Egyébként, aki ilyen árkategóriájú régebbi telefonról vált, például 2-3-4 éves hasonló kategóriás Samsungról, neki ez a telefon óriási előrelépés lesz, rengeteget fejlődött minden téren, mondjuk egy A13-hoz képest nézve is. Nektek mi a véleményetek róla? Vennétek ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban.
A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok az algoritmus miatt, valamint iratkozzatok fel, hogyha szívesen látnátok még tőlem ilyen tartalmakat. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napotok, sziasztok!